A vággaram köze vonós bandáitól gyűjtött egyéb férfi táncokra utaló dallamokat a 20. század derekán még aktívan tánc alá muzsikálták a lakodalmak, mulatságok alkalmával. Ezek többnyire kalásztánc, seprőtánc, illetve láskatánc énekesek. Eszközös táncok voltak. Német Dénes és zenekara muzsikál. Táborát és a hagyományos családmodellt támogató egyházi szervezeteket. One day my father, he told me, son, don't let